Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Egy rendhagyó videó, nem megszokott a csatornámon, autóbemutató. Ugye a Robeszról már volt videó, most megmutatnám az autót, amit nemrég vásároltam. Ez egy 2 éve forgalomban lévő Mercedes T-osztály, ahogy a mellékelt ábra is mutatja. Tessék, T-osztály. A Renault-Nissan Mercedes közös platformjára épülő, hát magas kombinak hívják németül, Hochdach kombi. Erről van itt szó. A modellekben nagyon-nagyon sok egyezés van, az orruk az általában azért más, tehát meg lehet őket különböztetni szemből. Hátulról már nem annyira, meg oldalról, de hát ez egy ilyen bicikli. Az autóról annyit, hogy újonnan vásároltam, kb. Minden benne van, ami a modellhez kérhető. Mint ahogy mondtam, egy magas kombiról van szó. Nem olyan nagy, mint mondjuk egy Berlingo, de egy élhető kis jármű. És hogy miért kicsi, azt mindjárt megmutatom nektek. Kicsit körbe szaladok, és szépen aprólékosan mindent el fogok rajta mesélni, meg fogok mutatni, hogy mennyi az annyi. Tehát nem Renault, meg miért nem Renault vettem, azt itt most lezárnám, meg miért nem Nissant, meg miért nem Amaszt, meg miért nem Amaszt, mert én a Mercedes-t szeretem, én Mercedes-t vásárolok már tényleg évek óta. Ez a harmadik Mercim, sportkupé volt, utána jött egy kombi, aztán most ez. És hogy miért nem kombi? Hát mert kell a hely a családnak. Mondjuk ez, igen, nincs benne annyi hely, mint egy kombiban, csak magasságra mondható nagyobbnak. És hogy miért nem másik márka, tehát ez tényleg csak ennyit tudok rá mondani, hogy mert én ezt szeretem. Na, de nézzük is meg a lényegét ennek a dolognak. Az autót nem mostam le. Egyrészt szeretném megmutatni nektek, hogy a használatból eledő foltok, ez egy fekete autó, tényleg látszik rajta, hogy hol rakódik a dzsuva. Hát már ha itt vagyok, kezdeném is innen. Jó ez a kis műanyag bigyócska, kis terelő, ami megakadályozza, hogy itt nagyon-nagyon piszkosak legyünk, vagy hogy a hátul mögöttünk haladó autókra verje a dzsuvát. Kérdés, ide már miért nem jutott ebből a műanyagból? Mert ugye látszik, hogy nagyon-nagyon feldolgozza. Ez a nagyobbik 17-es kerék téli gumival a retket az oldalára. A másik dolog, amire nem mostam le, mert nagyapám azt szokta mondani, hogy örülj neki, ha nem vizes az autó. A lámpa elején is, az oldalán már annyira nem, és hát mondom, ami egyelőre engem zavar, az az, hogy itt nagyon-nagyon felveri a cuclit. A hátulja az ugye egyértelmű, az húzza magával a koszt, itt a peremen meg is áll szépen, meg a hátulján mindenfelé lehet látni a lefolyó retket és a sót. Na de nyitom is, és így közben magyaráznám, hogy mi nem tetszik, meg mi tetszik, meg hogy mi merre. Egyszerűen itt a kis kameránk hátul, amin ugye megáll a retek, mert ugye hátul van, de hát ezzel nem nagyon lehet mit csinálni. Itt megígyezném azt, hogy az ember mindig a kamerára nyúl rá, nem a gombra, amivel nyitni lehet. Hát ez van. Na, hát az ajtó az szépen nyílik fölfelé, és
elég magas, be is lehet állni alá, kényelmesen lehet pakolászni, de, mint ahogy mondtam, én nem elégszem meg ennyivel, tehát meg is mutatom, hogy tehát ennyire nyílik a hátsó ajtónk, egy olyan 190-es emberke már egy kicsit fog alatta nyakba húzósan mozogni, de én a kis 170 ember kényelmesen, lazán tudok pakolászni. Csomagtér. Rolót nem kaptunk, az esernyő nem tartozik. Egy ilyen kis minőségi kalaptartónk van, amiben azért jó lenne, hogyha oda figyelnének néha, mert ilyen túlhevítést, látszik, ilyen túlhevítést a forrasztógépen azért már szerintem kalibrálni kéne, de hát ez van felhajtva, még nincsen megtörve. Két lépcsőbe lehet hajtani, egyszer kiakasztom, felhajtom, egyszer lerántom, és vagy elhajtom a francba, vagy, ezt nagyon szeretik, ez milyen jó, hogy ide hátra be lehet csattintani, és akkor nem zavar a pakolásban. Hát engem egy roló se zavarna, végül is, de ez van. És csináltam én egy ilyen kis papírost, amire írkáltam fel dolgokat, hogy hülyeséget nem mondjak és ne kelljen feliratozni. Csomagtér 520 liter és 2127 literre bővíthető. Ugye itt mutatja is, nem mondtam hülyeséget. 1916 mm a csomagtérajtó magassága kinyitott állapotban. 2094, tehát 2100 felnyitva a felső része, a mélygarázsal így kell számolni, és hát ugye csomagtartó, hát na, nem tudom, ezek az erőd méretű lőrészszerű ablakok mutatják, hogy itt azért lett volna még hely jócskán, de nem kapott semmilyen tárolót, semmilyen zsebet, ez túlzás, hogy semmilyet, mert van itt egy kis akasztónk, van itt egy zsebünk, ami így nyílik, le kell szakítani a dolgot róla, és hát ide az elakadási jelző háromszög fér be, amit még azért be kell nyomni a műanyag mögé, meg a kis gumipókomat csempésztem, hogy azért mégis valami elférjen, és hát nagyon elegánsan megy vissza. A másik oldalt szintén zenész, majd ezeket közben elmondom, ezeket a szenvedéseket, amik itt történnek. Na! Van egy szivargyújtónk, feláras, van egy lámpánk, ami nem ér semmit. Innen is, hogyha leszakítjuk a burkolatot, akkor az elsősegély csomag befér oda, meg egy guriga kisebb méretű nejlon zacskó. Visszatenni teljesen igényesen lehet, és ennyi. És ugye az alja, ami a kombiban megszokott módon nyílik, hát az itt nincs. Tehát így, amikor ezt megláttam, akkor így a majmok bolygója jutott eszembe, amikor ugye térden állva nézi a szereplő a félig elsüllyedt szabadságszobrot, és ordít. Hát nem tudom. Ilyen érzésem volt, úgyhogy ilyen táskákkal, meg ilyen mindenféle dolgokkal lehet megoldani a pakolást. Vettem még Kínából én kis gumiszalagokat, amiket fel lehet ugye tépőzárazni,
és bele lehet akaszgatni dolgokat. Na most ezt az ülés hátuljára gondoltam, de hát akkor ez a megoldás, ez nem működik. Hogy én ide betologálok dolgokat. Úgyhogy ez van. Így néz ki egy majdnem bevásárolt, majdnem televásárolt csomagtér, és nézzük a méreteket. No, nézem a legkeskenyebb pontját, az pedig itt, ahol van ez a kis sín-szerű dolog, az nem több, mint 100, így mutatom, hogy lehessen látni, egy 113 centiméter. A magassága legyen 110, hogy a kárpitot ne csesszük szét, és a mélysége lehajtott, hátraengedett bigyóval, az egy körülbelül 3 centit veszel az egészből. Az ajtó záródik, ja, egy olyan 88 centi, amit lehet ide bepakolászni gond nélkül. Ennyi a csomagtartó, magasra lehet pakolni, és hogy miért nincs meg ez a kis rekesz, amiben ez a mennyiségű motyó nagyjából beszokott férni, kivéve a szalmát a nyusszancsoknak, de ez mindenképpen bement a kombiba. Hát az kérem szépen, most ide lejöjjünk, az azért nincs, mert ugye ide megy a pótkerék. Mivel most nincsen pótkerék, itt egy nagy lyuk tátong az autó alatt. Hát ezért nincs. Ezért nincs meg az a kis rekeszünk. Ez van, ezt kell szeretni, és akkor kezdjük el gyűjtögetni. Nagyon-nagyon jó videók vannak, hogy egy kézzel itt mindent csinálnak, meg hogy tényleg milyen jó. Na most ezt a bigyót visszaakasztani, anélkül, talán ezen az oldalon jobban látszik, anélkül, hogy szétkarcolnánk az oldalát, nem nagyon jöttem rá még, hogy lehet, de ez lehet, hogy csak az én fogyatékosságom, tehát itt még azért emelni kell, és hogyha egyszer ide betettük ebbe a sínbe, benyom, leenged. Van. Karcolás is van. Tehát ezt nem értem, hogy itt azért látszik jócskán, hogy itt van műanyag, hogy miért nem sikerült még ide tárolót betenni. Amikor ezeknek az autóknak ez lenne a lényege, hogy férős legyen. Tehát miért nincs még itt tároló? Lámpa. Azzal kb. Ezzel a lámpicsekkel semmit nem lehet látni, úgyhogy érdemes egy kicsit tuningolni a dolgon. Alapból nem lehet vele semmit látni, főleg ha még van előtte motyó, tehát annyira gyenge. Na most én ezt úgy oldottam meg, hogy egy pipa lámpával beljebb vagyok, azt pedig egy ilyen kis mágneses, egy fém tappancsot ragasztottam a csomagtér ajtóra, ahova felcsattan a pipalámpa, ami tökéletesen megvilágítja a csomagtartót. Felül is, mindenhol. Hogyha fel van hajtva, félbe van hajtva, már az egész fényárban úszik. Tehát muszáj egy kicsit az ember találékonyságára hallgatni, mert különben itt hátul vakság van. Nem tudom, miért nem fért még el mondjuk ide meg ide egy lámpa, vagy legalább a másik oldalra is. Ez van. 2 hangszóró van még itt.
ez alatt a orbitálisan vastag burkolat alatt, tehát a helykihasználásról ennyit szerettem volna a csomagtérrel kapcsolatban mondani. Végig fut ez a gumi tömítés, a kábelek két csoportban futnak az ajtóba, és hát itt kb. Itt ennyi van. A lökhárító és a ténylegesen pakolható felület között azért van egy 10-15 centi lépcső, nem teljesen egy síkban van az egész, de hát ez nem is baj, mert legalább ezt annyira nem karcolja össze az ember. Na hát a csomagtartóhoz még hozzá tartozik, hogy az ülések 2 csoportban állíthatók, és mutatom, hogy ha hajtjuk az ülést, akkor az alsó része is mozog. Nem ennyire lehet lehajtani, csak hogyha normális halandó ember ül ide, akkor ennyire hátra kell az üléseket hajtani. Ahhoz nem elég magas, hogy buszként lehessen benne ülni, ahhoz viszont nem elég hosszú, hogy a lábunkat ki lehessen nyújtani, tehát jövünk hátra az utastérbe az üléssel, ez a megoldás. Mindjárt ezt előrébb kell húzni, és akkor lecuppannak az ülések. Amúgy ilyenkor már vissza lehet tolni, tehát el lehet férni. Ja, tehát így néz ki az ülés. Itt meg lehet csodálni a kábeleket. Mindjárt megmutatom. Az övet aranyosan ide be lehet akasztani, hogy az ülést lehessen hajtogatni. Isofix-es a két szélső ülés, és a középső pedig biztonsági övvel működik, tehát a gyerekülés beszerelése, különben Isofix-es az első ülés is. A sofőrülés nem, bár azt szerintem nem biztos, hogy hiányzik oda. Annyit szerettem volna még itt mutatni, hogy így néz ki az ülés sor. Ugye burkolat az ide nem jutott már. Nincsen meg az alagút benne. Szép nagy lábterünk van. Hozzáteszem most itt, hogy van az elektromos modell, az EQT, amiben idáig van az akupak, így. Nem viccelek, így. Tehát oda beülni, az már egy kicsit érdekesebb, azt mindenképpen nézzétek meg, próbáljátok ki, hogyha azt a verziót szeretnétek megvásárolni. Hú, de hideg van. Jó, szerintem a csomagteret azt kiveséztük. Dehogy is. Dehogy is. Megmérem még a hosszát, aztán megmutatom, mennyi fér be. Szóval, így mutatom, hogyha bent vagyunk a csomagtartóban, akkor 180 centi a hossza neki, a befogadó képessége. Tehát a 2 méteres bútorlap nem megy be, mint a kombinba bement. Elfelejtettem még itt azért mutatni, hogy vannak ilyen kis lefogatófülek, és ami nagyon érdekes, egy jó dolog, hogy itt is vannak fülek, lehet hozzá ilyen kiegészítőt kapni, még pluszban, amikor is 2 bicikli állítva, első kerék nélkül bemegy úgy, hogy le lehet zárni a hátsó ajtót. Tehát ez egy érdekes kis tartozék, mindenképpen érdemes megnézni, hogyha valakinek szüksége van rá. Na, hát megyünk a belső térbe. Szerintem a csomagtartóról már más nem nagyon tudok mondani. Nem. Biztos, hogy nem.
Jó. Ilyen kis fülemülével zárjuk le, nincs benne elektromos nyitás, csukás. Két kis macska szememet azért már ráragasztottam, én ragaszkodom az ilyen hülyeségeimhez, azért egész jól lehet látni hátulról, hogyha ne adj Isten nyitott ajtónál valaki jön mögöttünk. Ugye a kamerát mutattam, ledes fény van a rendszámtábla világításhoz, gumiborítású gomb a nyitáshoz. Ja. A hátulján található ez a szép kis krómcsík, jel, ablaktörlő, hátsó szélvédő, mosó, hátsó ablak mosó, a hátsó lámpa szép ívesen benne kaszniba, ez a T180D, ez a dízelmotoros, a nagyobbik dízelmotoros verzió. Macska szemünk van, tehát szerintem hátul végeztünk. Most hozom a kis papíromat. Aztán menjünk egy kicsit előrébb. Mondjuk itt tök kényelmes dumálni, úgyhogy itt most megmutatom, hogy mennyi az annyi. Az autó teljes hossza kinyitott csomagtartó ajtóval, ugye 5417, az autó teljes hossza 4498, hasmagasságot megmérem még, tényleg, azt még azért megmérem, hogy mennyire magas az az autócska. Na hát ennyi. 25-26 cm a hasmagassága, tehát ezért nem egy alacsony autó. Nem egy alacsony autó. Meg még ugye a raktérnek a magasságát is megnézem. 60 centi magasra kell pakolni, és itt pedig a popója, tehát a hátsó lökös az 30 centi magas. Ja. Azt mondja, hogy itt vagyunk. Hossz, szélessége 1859, 1801 mm magas, és a tömege csupán 1670 kg. A tetejére nagyon jó pofa sínt lehet kérni, ami ilyen kinyitható verzió, tehát keresztbe lehet nyitni, nem kell hozzá külön tető sínt venni tulajdonképpen, mert a két szélső sínbe már be van építve, amit keresztbe lehet hajtani, és megvan a két tartó, tehát egy boxot vagy valamit simán fel lehet rakni, külön tartozék nélkül. No, mi vagyok? Ja, hát ezeket majd bentről megmutatom. Megnézzük. Menjünk bele. Nézzük is a hátsó utas részt. Ha már itt vagyok, színre fújt sínem van, és itt a tankoló nyílás, dízel, AdBlue-val, ami nekem azért annyira nem tetszik. Ezt szépen fel lehet akasztani a kupakot. Ami nekem annyira nem jön be, az ez a kis távolság itt, ami éppen minek. Tehát miért áll ki a kaszniból, miért nem lehetett már behúzni, hogy a kaszniból legyen a tankoló nyílás fedele, de hát jó van, hát siettek, na. Meg franciák is, akik összerakták, úgyhogy ez van.
jöjjünk be. Kinyitván a szépséges kis ajtót, amit nem kell elmagyarázni a családosoknak, hogy mennyire jó gyerekkel. Így. Kint vagyunk egy 20 centire, kilincsel együtt azt mondanám, hogy 22 centire a kasznitól, az ajtóval, de baromi jó tényleg, tehát tolóajtó egy áldás a családdal. Aztán nézzük a méreteket. A legkeskenyebb pontja 62 cm. Ugye ez a lényeg. A legmagasabb pedig mennyire vagyunk? 112 cm. A hátsó ajtónak. Ezt ugye van felhajtom. Így. Nagyon szép, gyönyörű belső terünk van, tényleg. Fantasztikus anyaghasználat, tényleg nagyon kényelmes, nagyon jó, nagyon-nagyon-nagyon. Ami viszont nagyon-nagyon, az az a gumi, ami engem nagyon-nagyon zavar. Mindjárt megmutatom nektek a másik oldalról. Beülvén mondanám, hogy magam mögé, de nem ott ülök. Mindjárt hátrébb húzza. Annyira, hogy magam mögött üljek. Ugye? Így, mint a sofőrülést, vezetőülést, most annyira húztam hátra. De hát beülvén ennyi, 170 vagyok. Tehát van kis asztalod, de azt menet közben ne nagyon hajtogasd, ha csak tudom én, nem akarsz így tényleg magad előtt egy tableten tapizni. Ide bemegy valami, ami nem tudom mi, szerintem egy kávés pohár. De van kis asztalunk, és magam mögött teljesen kényelmesen, ha a seggem hozzáér hátra, be tudok ülni. A kezem pedig kinyújtva, az hát, na, meg lehet vele ölelni az előttünk ülőt. De ha ez így nem mutatná meg a valódi méreteket, akkor megmondom most nektek, megmutatom az annyit, hogy a háttámlától, a háttámla tetejétől a hátraengedett normális ülőhelyzetben lévő első ülésig 70 cm van. Tehát ez ugye itt ugyanennyinek kéne lenni. Itt már kevesebb. Tehát a seggünktől a térdünk végéig 64 cm-en kell elférjünk. Persze előre lehet húzni az ülést, de hát akkor meg elől nem annyira kényelmes. Szóval, na hát ez nem egy hosszú autó. Valahol le kellett spórolni a centimétereket, és hát itt sikerült. És megmutatom nektek a problémát, amikor a gyerek kibemászkál. Ugye van itt egy ilyen kis műanyag dolog, hogy erre lépjél, de hát most magyarázd már a gyereknek, hogy erre lépjél. Nem bírom. Erre a gumira fog lépkedni, ami azért elég masszív, de hát itt a puha szivacs, ez ilyen habgumi-szerű dolog, ez biztos, hogy meg fogja magát adni rövidebb idő alatt. És hát ugorjunk csak oda be. Mindjárt csak. Ugorjunk csak oda be, hagyj mutassak ám valamit. Szóval bent vagyunk. Az ajtónyitás azt
ezzel lehet megoldani, be lehet zárni is. És hát megint csak azt tudom mondani, hogy tehát most itt van egy zseb. Elektromosan működik az ablak. Van amelyik típusban nincs mozgatható ablak, fixen van benne, azt hiszem csak kibuktatni lehet talán, de nem biztos az se. Ebben elektromos ablak van, és egy zseb, ami nem lehetett volna mondjuk ekkora, hogy itt tulajdonképpen semmi nincsen, csak ide raktak bőrt, hogy ez nem műanyag hatású dolog itt, hanem tehát így, na mindegy. Értitek? Szerintem. Értitek. Majli, léc, vas, az van. Az a lényeg. Kaptunk itt is feláras dolgokat. 2 USB portot, egy szivargyújtót. Jaj! Hú, hát ez tényleg egy óriási rekeszt, amiben be lehet tenni, nem tudom, hányós zacskót bele lehet tenni, vagy valami ilyesmit. 2 befújó. Ja, van zseb is az asztalka alatt, az is feláras, és hát itt hátul így körülbelül így ennyi, és több az nincs. Dehogy nincs. Van még a plafonon lámpa. Ezt mindig elállítja a gyerek, nem értem miért. Ledes. Nagyon szép, és hát ennyivel magasabbak vagyunk a megszokottnál. Megpróbálok kimenni innen, de hát az jó. Tehát így nyílik, és ki lehet hajintani, és kim van, és kirontunk, és kész. Ennyi a hátsó rész. Egyben van a szőnyeg, és ugye ha Renault-ok lennénk, akkor lenne mindenféle tároló. Tépőzáras, jaj, a szőnyegünk. Nagyon jó, nagyon patika, bekukucsa. Nehogy ide betegyél valamit, azért kábellal meg van borítva itt a zaj az ülésnek. Hogy tényleg azért a szatyrodat nehogy ide betedd, vagy valamit. Úgy. Jó. Becsukózok. Ezt még viszem, tehát ez fog kelleni. A hisztihez. Szép gumiborítás. Itt is gumiborítás. Tényleg a zajszigeteléssel nincsen baj. Az rendben van nagyon. Becsukóztunk. Ja, és igen. Hát azért ragasztottam ide is macska szemet. Kell azért. Jó az, ha van, meg oda is. Meg úgy mindenhova, ahol lehetett. Itt is van kis gumimembránunk. Gumitömítéssel, tök jó, tényleg. Nagyon jó. Nagyon jó, nagyon jó. Az ajtókról azt szeretném mondani, hogy 90 fokban nyithatók. Tehát itt azért tényleg be lehet szállni. Na, jöjjünk előrébb. Van egy hangszórónk, elektromos ablak, nyitó, bőrhatás. Nem ám kopogós műanyag, bőrhatás. Szép varrott. A kis zseb, ami, tehát bocsássa meg a jóisten, de tehát értitek, ezt itt így. Meg hogy úgy mélyebb is lenne egy kicsit, meg lehetne beleférni, lehetne bele férősen pakolni, az úgy, na, mert fél literes ásványvizet berakod, ide már nem, nem, fél literes ásványvizet berakod, meg
mondjuk a pénztárcádat. Talán, és akkor meg vagy. Mindenfelé ilyen extra tömítések találhatók. Remélem fenn is fog maradni. Mondjuk a baretek biztos meg fog állni egy idő után. Innen az életben nem szedem ki, ha ez itt megtelik, de nagyon jó. Nagyon jó. Ezeket a dolgokat pedig majd belülről fogom megmutogatni. Az ülés nagyon kellemes anyagból van, tényleg. Magassága állítható, előre húzható, hátratolható, minden. De már ha itt vagyunk az anyós ülésnél, aha, látszik? Látszik azért, hogy itt már azért ki van rúdosva a kárpit. Na, meg van javítva. Kész. Tehát van ám itt tároló, de nem ám úgy működik, mint ahogy azt sokan gondolják, hogy ide most csak így beteszel valamit, és az ott benn van. Hanem ez lenne itt a szerszám készletünk, egy ekkora kis kütyümütyű, amit így feltépve meg is találhatnánk, hogyha lenne benne. De nincs benne sem gumijavító, se semmi sem, ez most így valahogy kimaradt. És még csak a rekesz sem annyira tágas, értelmes, hogy valamire lehetne használni, tehát ez így ennyi. A vonó szem az megvan. Tehát az első ülésről ennyit lehet elmondani. Ez nem tépőzáras, ez csak sima szőnyeg. Beülvén nagyon kényelmes, ugye a hátsó utasok rovására ki tudom nyújtani a lábam ennyire. Van kesztyűtartónk, zárható kesztyűtartónk van. A kis könyv az ide pont befér, és ez is olyan vastag műanyagból van, mint minden, ilyen robosztus, hogy a hely rovására megy. Az egész belülről ennyit lehet látni. Ugye van két befújónk, egy légzsák itt, meg mindenfele légzsák, meg középen is van légzsák, hogy ne koccanjak össze a sofőrrel. Na hát, de jó, hogy pont a napsüt. Innen ennyit tudok mutatni. A lényeg, hogyha az utasnak az arcába beletolod az ülést, akkor 170 centivel majdnem ki tudod nyújtani a lábikódat. Ja, ez még kelleni fog további demonstráláshoz. Isofixes az első ülés is. És ez nagyon-nagyon jó, ez az anyag. Ennyi. Mehetünk tovább, mehetünk előre. Cákli. Már ha itt vagyunk, a tükröt, a nagy batár tükröt megmutatom. Ugye van holttérfigyelő asszisztensünk, fűthető a tükör. A tükörfűtést a hátsó ablak fűtésével együtt lehet aktiválni, nincsen külön gomb rajta. Ja igen, be akartam jönni. Ezt bezárom, ne fújjon be a szél. Mondjuk, ha már itt vagyunk kint a tükörnél, akkor ez ugyanaz, mint a másik oldali. A 16-os kerekekkel jön gyárilag,
vagyis hát alapfelszereltségű 16-os kerekek járnak hozzá, lemez felnivel. Ez a 17-es egyik komolyabb felniük, és ez is nyári gumival érkezett sajnos, de hát most annyira nem lett volna jó, úgyhogy venni kellett rá külön téli gumit. Nincs ködlámpa, tehát ezt direkt nem is szerettem volna, hál' Istennek nem is került bele, hanem légbeömlőnk van, ami tényleg légbeömlő. És hűti a gumi külső 3 centijét, vagy nem tudom, hogy ebben mi a ráció, de van. Intelligens, ledes, gyönyörű fényszórónk van. Lehet, hogy a másik oldalról egyszerűbb lenne. Igen. Ugye a szomszédnak bele is van írva, hogy performance. Nagyon jó egyébként, tényleg. A tompított az autó előtt körülbelül 4 csíkig az út közepén lévő felfestésből 4 darab csíkig világít el, aztán mint egy fal onnan kezdődik a sötétség, de hát ugye ledesek vagyunk. Nagyon szépen kapcsolja le fel a fényszórót, tehát automatikusan nem kell vele küszködni, hogyha valaki jön szembe, és nem is villognak, tehát tényleg jól viseli, jól kezeli a dolgokat. A Citántól így meg lehet különböztetni elég könnyen, hogy itt azért van króm, 3 króm csíkunk. Aztán ennyi. Most nagyot akartam mondani, hát nem sikerült. Ugye itt van nekünk ilyen radar, meg érzékelő, meg minden. Ez itt nagyon sportos, tehát ez tényleg ez a wow kategória. És ennyi. Álló csillagot el lehet felejteni. Úgy, mint a hátsó kerékhajtást és a hosszmotort is. Tehát ez elől hajt. A forduló köre az jóval nagyobb, mint a kombimé volt. V204-ről beszélünk egyébként. Jóval nagyobb. Tényleg. Fűthető az első szélvédő. Nagyon szépen lehet benne látni a kis fémszálakat, amit megpróbálok bentről meg is mutatni. Ha sikerül, nem tudom, hogy mennyire fog sikerülni. Semennyire. De higgyétek el, hogy ott van, és tele van. Vékony fémszállal az egész. Talán így, hogyha ide fókuszálok. Nem csak. Nem tudom, hogy lehet-e látni. De tele van pici vékony fémszállal, és fűthető a szélvédő, amit innen lehet kapcsolni. Kormányfűtésem is van, ami nincs, mert nem működik, vissza kell majd vigyem januárba. Az autó érzékeli, hogyha jössz a kulccsal, nem kell kivenni a zsebedből, csak ezt a gombot megnyomni, aztán lehet beszállni, ami nem működik. Januárban kell majd visszavigyem, és kapom a másik kulcsot, vagy programoznak, vagy nem tudom, hogy mit fognak csinálni, de jelenleg nem megy. Itt vagyunk, ide beférne még egy ásványvíz, ha nem raknék ide egy készfertőtlenítőt, és ennyi.
gyönyörű, varrott bőr, vagy bőrhatású, most ezt tényleg nem tudom megmondani, anyag, szép fémcsík, ablakot lehet kibehajtani, erről nem kell sokat mondani. Itt is 90 fokos nyitásunk van, persze ez a testvéreinél is megvan. Ennyi tárolási lehetőség van, pakolási lehetőség. Van egy könyöklőnk, amit hát, hogyha meglehetősen hátra húzzuk a kormányt, lehet is rajta könyökölni. És nem rugós, nem teleszkópos, nem áll meg, leharapja a kezedet, és ezt nem hülyeségből mondom. Mennyi motyó fér bele? Hát ott egy kis zsebkendő, egy fejlámpa, egy bicska, és majdnem tele vagyunk. Tehát a literes ásványvíz szerintem lehet, hogy ja, belefér, mert itt a kupak ide bele tud menni. Egy kis meglepetés, de tényleg, tehát ez most mint egy filmben, hogy nem lövöm le a poént, de ezt azért elmondom nektek. Ha megpróbálod teljesen normálisan használni és lecsukni ezt a kis gyöngyszemet itt, akkor oda fog verni olyat a körmeidnek, hogy lehet, hogy sikítani fogsz. Mert ez pont úgy van megcsinálva, hogy ha be akarod csukni, pontosan a körmeid lesznek ez alatt a perem alatt, és nem csak úgy simán bezáródik, hogy cák vagy valami, nem. Ha még egyszer megnyomod, csinál egy ilyet. És ez higgyétek el, hogy visítás. Tehát ez így visítás. Erre vigyázzatok, ezt nem is értem. Tehát ezért Amerikában szerintem egy jó kis perrel lehetne jönni, mert ez fáj. Erről ennyit. Van még itt két flakontartó, amiben belefér a fél literes ásványvíz popója, meg a lóvé. Vezeték nélküli töltés, gumibigyóval, csak ide be kell dobni a telefont, aztán annyi. Itt is van egy szivargyújtós dolog, két USB, ide bele lehet a kis zenédet rakni, nem túl szerencsés megoldás, nincs szem előtt, annyiba jó, viszont a telefon kibepakolásakor az USB-t azt el lehet vele találni, aztán recs. A műszerfal teteje szépen be van burkolva, ilyen bőrhatású varrott motyóval, még lehet, hogy bőr is tám. Ugye annyi baj van, hogy akkor nincs itt a tároló, de a papírokat ide be lehet tenni, az látszik, hogy az megáll, meg nincs itt a GPS-nek a felfogatása sem. No, már visítozik, hogy gyenge az aksi. Ez a nagyobbik display középen, azt hiszem 11 colos, az új lenyomat az megvan. A kormány állítható, ki lehet oldani, így, és akkor lehet föl-le, előre-hátra mozgatni, be lehet állítani szépen, kinek mi tetszik. A vezetőülés is állítható fel-le, igaz csak ilyen mechanikusan, előre-hátra, és van egy elektromos deréktámasz benne, amit innen lehet állítani, kinyomja, behúzza, kész, de teljesen jól működik. Ez a belső tér, ugye a magasság az teljesen jó. Van egy ilyen kis tárolónk, ahova azért ásványvizet ne rakjatok fel, mert az meglepetést fog okozni. Hát ilyen láthatósági mellényt, meg ilyeneket, papírokat fel lehet rakni.
könyvet azt már megint aztán nem kéne, de perem miatt nem fog az se kizuhanni. Majré van. Majré ott is van. LED-es belső világítás, állítható színű LED-es hangulatfények vannak mindenfelé eldugdosva. Van egy utastér figyelő tükör, tök jó, látod vele a gyereket, meg a hülye gyereket, aki a telefonnal küszködik. Ja, ugye van egy, hogy hívják, légzsák visszajelzőnk. A visszapillantó tükör az fényhatására sötétedik, tehát nem tudnak elvakítani. Hátulról nincs lámpa. Itt sincs lámpa. És ami nagyon jó, hogyha ezt lehajtod, és mondjuk mész az Alpok felé, akkor pontosan itt fog a szemedbe sütni a nap. Hát ez van, ide már nem jutott még 3-4-5 cm anyag. Sorry. A műszerfal teteje szépen be van burkolva. Ilyen bőrhatású varrott motyóval. Még lehet, hogy bőr is tám. Ugye annyi baj van, hogy akkor nincs itt a tároló, de a papírokat ide be lehet tenni, az látszik, hogy az megáll, meg nincs itt a GPS-nek a felfogatása sem. No, már visítozik, hogy gyenge az aksi. Nincsen fékpedálunk, automatikus a kézifék, meg ugye van kapcsolója is. A LED-es fényszóró miatt nem lehet csak a belső világítás fényerejét állítani, a fényszórók magasságát nem. Innen nyílik a micsodánk, motorháztetőnk, és nem egyszerű megtalálni. Már egyszer megtaláltam pedig, hogy hol vagyunk beakadva. Esküszöm, hogy megvan. Na, teleszkóposan nyílik, megtartja. Nincsen pálca, amivel föl lehet támasztani. És hát itt van a kis motorunk. Minden szépen elrendezve. Ahogy az lenni kell. Hozzáférni ugye nem lehet, meg minek? Itt van, hát ezt kell akkor kinyomni. Értem, mindig itt kerestem, hogy hol van. Nem mossad a motort. Renault jelet még nem véltem felfedezni benne, de biztos van olyan, aki megmondja, megmutatja, hogy nézd, ez itt bizony Renault. Na hát ennyi. A motortérről tényleg nem lehet több mindent mutatni. Jöhet a teszt. Jöhet a teszt. Hány centiről kell ezt? Na persze, már be is akadt. Nem tudom hány centiről kell. Ez egy 10. És nem záródik be. Mindjárt kinyitom. Szóval maximum 177 km/h a végsebességünk. Kombifogyasztás 5,3, na hát azt nem biztos, hogy tudja. Törésteszten nagyon jó eredményt ért el. Ugye 5 csillagosak vagyunk, látszanak a részeredmények. Ja, és amit akartam mondani, hogy
Itt vagyunk a motornál. Ez a jármű az OM 608,9-es motort kapta. Ez 116 lóerős, azt 4000-es fordulatszámon érje el, 85 kW, 1461 köbcentis, 260 Nm maximális nyomatéka, amit 1750-től 2500-ig tud csinálni. Tehát ez a nagyobbik dízelmotor. Ugye az Ausstattungok, a felszereltség az mindösszesen ennyi, amit lefagyott ujjal megpróbálok megmutatni. Tehát ennyi extra van az autóba. Tehát minden is benne van. És ennek az autónak az ára 16.200.000 forint, hát ugye 400-zal számoltam az eurót még most optimistán. Ugye 12-től áfával, 12,5-től már azért kis benzinmotorral, kéziváltóval elérhető. Ez az automata váltó miatt, meg a nagy motor miatt drágább. A váltóról azért annyit szeretnék mondani, hogy nem világítanak a fokozatok, de az mindegy, mert ugye ott van a kijelzőn. Viszont hogyha váltunk vele, jaj, csak bejövök. Viszont hogyha megérkeztünk. Igen. Nem kattan a gombunk. A kulcs a zsebemben van, kulcs nélküli indítás, gombnyomásra. Gyorsan le kell halkítani. Hallo, Kirai. Szia, gyorsan le kell halkítani. Úgy. Jó, mert még a végén itt megint a YouTube kitiltja a videómat a zene miatt. Szóval annyit azért hozzátennék, itt látjátok a váltót. Van egy kis gombocskánk, a váltásnál azt be kell nyomni, és lehet a sebességbe belehúzni. Ugye P-üzemmódban vagyunk, parkolóban. Teljesen lehúzva, hát hogyha akárhogy nézem, körülbelül ide kellett volna írni azt, hogy D, de megmutatom például a parkolásnál is. Tehát ránézel a váltóra és tennéd rükvercbe, akkor bőven alatta vagyunk, tehát már az N-be vagyunk. Tehát ez itt valahogy elcsúszott. Nem értem. Mindegy, ez van. Elváltani is el tudod, úgyhogy lejössz D-be, kiteszed oldalra, és ugye fel és le lehet gangolni. Szerintem értelme nincsen, motorfék az úgy sincs. Tehát kb. A nullával azonos. Nagyon szépen vált egyébként. Digitális a középső rész, analóg a két széle. Tök jó, nyugodt kis motor. Vannak fizikai gombjaink, hála jó Istennek. Ülésfűtés iszonyú gyorsan működik. Beparkol magától bárhová. Normális parkolóhelyre gondoltam. Ugye központi zár van, start-stop kikapcsolás, ESP kikapcsolás, a klímapanel, az is teljesen jó. Negatívum megint csak, hogy én azt szoktam mondani, hogy vagy az első ablakot párásodik, vagy a szélső. Mert nincs olyan, hogy kell nyomni kell. Nincs olyan mód, hogy a szélvédőt is és az oldalablakokat is fújja.
Tehát vagy a szélvédőt fújja meg a lábadat, vagy a fejedet meg a lábadat. Meg ilyen kombinációk vannak. De az, ami kéne, hogy a szélvédőt is fújatja, és az oldalablakot is nincs. Tehát ezt váltogatni kell, ha nem szeretnél párásodni oldalt, vagy szemben. Van itt is egy ilyen kis tároló. A többi modellnél, a Renault Nissannál itt bőven mély, tehát egy telefont bele lehet pattintani, bele lehet csúsztatni, itt nem. Látszik, hogy mennyire érzékeny a porra, megáll a por rajta, varrodbőr kormány, ablaktörlő és társai, irányjelző. Ezen az oldalt pedig nincs kapcsoló, semmi. A legújabb multikormánnyal vagyunk felszerelve. Van, akinek ez tetszik, én nem nagyon szeretem, ugyanis néha, tehát adnám a hangot a zenére, most venném le. Tehát, na, nem, nekem valahogy nem működik. Tehát nagyon-nagyon-nagyon-nagyon ritkán kapja el az ujjamat ez a touchpad, vagy hogy mondják ezt, ilyen érintés érzékelős kapcsolók. Nekem jobban tetszett a mechanikus, de hát ez az én hülyességem. Tempomat, speed limit, stb. Speed limitnél is iszonyúan idegesített a pályán, hogy tapizni kell, és vagy megy, vagy nem, vagy jó, vagy nem. Tényleg úgy voltam vele, hogy inkább megállok tényleg valami parkolónál, aztán állítok rajta. Mert tehát az analóg gombbal mentél, kattintottál rajta 2-t, 3-at, mondjuk a pont annyival mentél tempomattal, mint aki szemben, vagy melletted ment, vagy egy icipicivel gyorsabban, azért ott 2-t, 3-at kattintottál, el lehetett mellette haladni. Na most itt megpróbálod, akkor vagy jó, vagy nem. Mindegy. Ez az én hülyességem. Na most bezzeg, most beállította. Tehát most is. Tehát egyszerűen nem működik, nem. Na most állított rajta egyet. Tehát nekem ez nem. Ez nem jött be. Mondhatnám ezt is negatívumnak, de hát már elég lesz szerintem a negatívumokból. Mára, ja igen, itt mutatja az airbaget, hogy vagyunk. A hangulatfénynek van itt egy ledje, az ajtókban van, és a szisztémen lehet állítani. Látszik az? Végül is látszik, nem kell bemenjek a mélygarázsba. Na, akkor viszont let's go! Van egy nagyon jó kis okos szisztémünk, ami tényleg ez az MBUX legújabb rendszerét kapta a Mercinek. A navigáció... Várjunk csak. Először is állítok egy System magyar nyelvet, hogy lássátok, feleim. No, oké. Én németül használom, hiszen a beszélgetéshez, amikor az autóval kommunikálok, akkor a németet használom, mert ha magyarra van állítva, angolul kéne, olyat meg nem tudok. Mindegy. Mint mondtam, a nagyobb szisztémünk van. Van egy navigációnk, teljesen jó. 2D, 3D, frissít, tűpontosan mutatja a staut, mindent. Ugye a telefonnal lehet kommunikálni, most nincs bekapcsolva a Bluetooth-om. Digitális rádiónk van. Rengeteg millió rádiócsatornával. Média, ugye megy USB-ről, de tényleg Spotify, vagy YouTube, vagy bármivel lehet zenélni.
a Mercedes alkalmazások, Store, a komfort, na itt lehet állítani például a belső világításnak a színét, a fényerejét. A kedvencem nem érhető el, akkor bekapcsolunk. Jó. Ez egy nagyon-nagyon hasznos kis menü, mutatja, hogy mi történik az autóval. Tehát nézzétek meg, például az olajhőfokot kiírja, ami nekem nagyon tetszik. Nyomaték és teljesítményskálánk is van. Ez a kis piros vonal, ahogy nyomkodom a gázpedált, ugye úgy mozog nekem. Nagyon-nagyon érdekes. Ez a vízhőfok mérő nem működik. Itt működik. Ledesen. Na, hát igen, a fény miatt nem látszik. De itt nem működik, tehát ez is majd januárban kijavításra kerül. Beállítások, ugye, asszisztensek, van mindenféle, amit elbírsz képzelni, asszisztens. Tehát nem megyünk neki semminek se. Mi ez? Gépkocsi menet, kinyitás, becsukás, világítás, rendszer, info, jó, biztosan. Készülékek, tehát tényleg amit akarsz, meg ugye az Android autóval be lehet hozni a telódat ide. A középső kijelző, ott is, tehát innen lehet irányítani, ott is sok mindent ki lehet vele íratni, és ott is megtalálhatók kb. Ugyanazok a menük. Ugye van még itt a szervizünk. Ezt azért érdekességképpen megmutatnám nektek, hogy ez AdBlue, szint, na, menj vissza. Gumiabroncs nyomás, igen, azzal most mennem kéne egy kicsit, hogy jelezze. Na ezt figyeljétek, következő szervizem 694 nap múlva lesz, tehát az első szerviz. Az azért kicsit sok, nem? Minden is van. De én ezt azért szeretem. Ezt szoktam használni. Elindulás óta. Na itt vagyunk. 776 km van az autóban. Jelenleg. Ugye ide is kihozza a navigációt, a rádióállomásokat, hát mindent is. Mit akartam? Ja igen, ezt akartam. Elindulás óta, nullázás óta, tehát itt mutatja, hogy egy 7 literes fogyasztást sikerült ez alatt a majd 800 km alatt megtennünk, vagyis hát produkálnunk. Leáll. Na hát tényleg többet nem nagyon tudok mondani. Még ezt az MBUX-et akarom nektek megmutatni, de ahhoz visszaállítanám. Személyre szabható tényleg minden, a telefonon applikáció van, ott is tudod nézni otthonról, hogy az autó be van-e zárva, vagy a világítást felkapcsolni, lekapcsolni, stb. Tudod távirányítóként használni is a telefonodat. Na, visszamegyek németre, aztán dumálok egy kicsit, Deutsch. És ugye a rendszerrel lehet szép dolgokat csinálni, például nem kell a navigációt kézzel beállítanod, hanem egyszerűen csak szólsz az autódhoz, hogy hova szeretnél menni, és oda visz. Tehát, hey Mercedes, ja bitte. Bring mich nach München, bitte. Ich berechne die Route zum Ziel München.
Bitte folge dem Straßenverlauf für einen Kilometer. Vigyél Münchenbe, és akkor tudja. De ha azt mondod neki, hogy szeretnél egy pizzát enni, akkor keres neked egy olasz éttermet, felajánlja, hogy oda jó lesz, és akkor egyet kell rákattintani, mész pizzát enni az olasz étterembe. Ilyenek. Tudsz vele beszélgetni, neten keresztül a Wikipédiát hozza neked, ha például megkérdezed, hogy mi micsoda, fel is olvassa, nagyon szívesen. Tényleg mindent is. Vannak vicces funkciók, például, hogyha egy tetőablakos, nyitható tetőablakos autóba mondod, hogy kérlek kapcsold be a katapultot, akkor elkezd visszaszámolni, és elkezdi nyitni a felső ablakot. Tehát ez borzasztó jó pofa. De például, és akkor utána mondja, hogy csak vicceltem, ez a funkció nem áll rendelkezésre, és akkor visszaszámlálás leáll, tetőablak becsuk. Tehát tényleg nagyon vicces. Megkérdezett tőle, hogy mi a véleményed a BMW-ről, akkor mondja, hogy tehát nagyon szép, de csak a hátsó, tehát a visszapillantó tükörben például. Tehát vannak benne vicces dolgok. Volt, hogy a gyerek ült benne, aztán azt hallom, hogy valami iszonyúan zúg, bőg, mondom, mi az Isten? Olyan hangja volt, mint amikor egy űrrakéta száll fel, és akkor hát a gyerek megkérdezte tőle, hogy milyen hangja van egy rakétának, egy űrhajónak. És akkor repültek. Na, ezt akartam még, és ugye ezzel a Hey Mercedes-szel lehet. Ja, bitte. Abbruch. Már ezzel bármit tudsz kérdezni, mondani, utasításokat adni, kapcsolt be, kapcsolt ki, stb. Dolgok, tényleg nagyon okos, nagyon jó. És igen, ezt akartam még a vicces dolgokkal kapcsolatban, hogy rengeteg rejtett vicces dolog van, vicces válasz van benne, de mivel ez egy intelligens dolog, mesterséges intelligencia, ő már azért tudja dolgokat. Na és akkor kérdezzük meg tőle, ha itt vagyunk, ugye, hogy ő egy Renault-e? Mert ugye mindenki lerenózza. Jó, tudjuk miért, de tehát ez egy Mercedes. És most kérdezzük meg tőle, hogy Renault vagy-e. Hey Mercedes! Was kann ich für dich tun? Bist du ein Renault? Wie bitte? Bist du ein Renault? Nein. Nein. Nem az. Nem Renault. A tolatókamera az automatikusan kapcsol, amikor betesszük N-be. Tehát most ezt miért kellett? Automatikusan kapcsol, és van, amikor ugye vannak ezek a csíkjaink, amik mutatják, hogy milyen íven fogunk menni, meg van egy olyan kameramód, amikor a tehát a normál képet mutatja, mivel könnyebb célozni. És itt a radar mutatja, hogy milyen közel vagyunk esetleg valamihez. Szóval mutatja az autót körbe, és megvan, hogy a piros hány centiméter, a sárga hány centiméter a jelzések közül, és így szépen lehet parkolni, vagy neki menni a falnak. Na, pő. Most tehát így mutatja a keréknyomást. Ugye a kulcs az nem a megszokott Mercedes kulcs, hanem egy ilyen kis súly nélküli kis műanyag valami. Nyitás, zárás, csomagtér, nem tudom, van riasztó az autóban is, meglepődtem, amikor egyszer bezártam magamra és bentről próbáltam kimenni. Hát akkor beriasztott. Ez a pótkulcsom,
ezzel nem működik sajnos a kulcs nélküli ajtónyitás, tehát muszáj nyomkodni. Majd januárban lehet, hogy ez remélhetőleg megoldódik ez a probléma. A kiegészítőkről, felszerelésről, felszereltségről annyit, hogy a magyar Mercedes honlapján mindenki meg tudja nézni, hogy mi ez a rengeteg minden, és ott szépen be lehet egy konfigurációval állítani, hogy mit szeretnénk, és mi micsoda, mert hát tényleg annyi extra van, hogy ezt elmesélni, elmondani, ez sok lenne. A többiről pedig majd egy későbbi videóban fogok beszámolni, amikor majd csinálunk egy kis fártesztet, kis haladós tesztet, akkor már fogyasztási adatokat is fogok tudni mondani. Jelenleg ennyire futotta. Felesleges fogyasztásról beszélni egy teljesen új autónál, majd egy 5000 km után megmondom, hogy mit tapasztaltam. Na hát ez van. Ennyit szerettem volna, remélem, hogy sikerült mindent megmutatni, és minden kérdést tisztázni. Aki esetleg ezzel az autóval szemezett volna, hogy megvegye. Nekem tetszik, és mindenki döntse el. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Sziasztok!